A harmadik csoportba tartoznak a céltudatos mennyasszonyok. Fazekas Lívia vagyok, a Lili Dekor és a Mennyasszony Létrán program elindítója, ebben a videósorozatban pedig megnézzük szerintem ki az a 3 mennyasszony típus, aki az esküvőire készül és kilátogat az esküvői szakkiállításokra. Nekik dekorációs szempontból megvan a helyszín, kiválasztották akár az adott szolgáltatót is, tehát nem csak a szín, vagy a stílus, vagy az érzés van meg, amit vissza szeretnének kapni egy esküvői dekorációnál, hanem akár konkrét szolgáltatói gárdával is rendelkeznek már. De akkor miért megy egy ilyen mennyasszony esküvői kiállításra? Az érzés miatt. Mert rá akar hangolódni az esküvőjére, mert attól, hogy ő ügyes volt, erőlelátó, vagy éppen volt elég ideje a fölkészülésre, át szeretné érezni annak a választásnak a szabadságát, amit egy ilyen esküvői kiállítás ad. Gondolj csak bele, akár több száz szolgáltatóval tudsz beszélni, és az egész nap gyakorlatilag az esküvőről, az esküvőre való ráhangolódásról szól. Mindenütt mennyasszonyok, mindenütt villagények, mindenütt szolgáltatók. Én sem csak az üzlet miatt vettem részt, több mint 70 kiállításon a 22 éves pályafutásom alatt. Egészen egyszerűen egy ilyen kiállításnak van egy olyan hangulata, amit semmi más nem tud megadni. Nem tud megadni egy online találkozó, egy webes keresgetés, de még egy TikTok videó sem. Úgyhogy ha esküvőre készülő mennyasszony vagy, és még nincs beírva a naptáradba egyetlen egy esküvős kiállításra, akkor nézz szét, az ország rengeteg pontján nagyon-nagyon sok kiállítással fogsz találkozni, keresd meg azt, amelyikre ráérsz elmenni, és menj el, meglátod, fantasztikus hangulata lesz.